Sziasztok, Gergő vagyok, és ez itt a Survival mappom. Fel fogom rakni YouTube-ra. Majd írjatok kommentben, hogy miket csináljak. Jó, kész egy vasra, egész volt egy vas. Jó. Először is keresünk egy malacot, és ráülünk. Mert van egy nyergem valahonnan, nem tudom honnan. Keresünk egy malacot. És keresek egy malacot, ráülök, és akkor utána ennyi volt a videó, és majd hamarosan még fogunk csinálni, ezt még felrakom gyorsan a YouTube-ra. Tetszett, lájkoljátok. Nem lesz nagy videó. Annyit kérek tőletek, amely megnéztétek, akkor ezt légy szíves, mondjátok, hogy milyen videókat csinálják a kommentbe. Jó? Légy szíves, mondjátok rá. Írjátok rá. Majd megnézem, és akkor Minecraftos videókat fogok csinálni. Szóval először is ennyi lett volna a videó, csak meg elkeressük azt a izét. Malacot? Malac. Nincs malac? Nincs malac. Ó, itt van egy dzsungel. Ó, itt van egy dzsungel. Ott a malac. Ez így pont jó. Hát akkor nem tetszett ez a videó. És akkor mondjátok el, hogy milyen videót szeretnétek még a leírásban. Sziasztok!